Nekem a Mindent ment rendelő sokkal több, mint egy fogászati rendelő önmagában. Egy olyan szakmai közösséget alkotunk az orvosbarátaimmal együtt, akikkel mindig számíthatunk egymásra. Számomra azt jelenti ennél a cégnél dolgozni, hogy a munkaidőmet a barátaimmal töltöm igazából. Egy nagyon családi viszony alakult ki a rendelőben, és igazából jó itt tölteni a munkaidőmet. Rengeteg pozitívum van a cégnél. Elsősorban amit kiemelnék az az, hogy mindenki ugyanolyan tiszteletet kap. Legyen szó ugyanúgy páciens koordinátorról, legyen szó irodai munkatársról, informatikus kollégáimról, vagy természetesen egy fogászati asszisztensről. Mai napig kevés olyan rendelő van, ahol a dentálhigiénikusok kifejezetten csak dentálhigiénikusi munkát látnak el. Nekem az volt az egyik fő szempont, hogy ezt 100%-ban tudjam végezni. És itt a Mindent mentnél ez abszolút be is teljesült. Igyekszünk minél több pályakezdőt a szárnyaink alá venni, hogy velünk együtt fejlődhessenek és tanulhassanak, hogy aztán csodálatos fogorvosok váljanak belőle. Biztosítjuk fogorvosainknak, hogy a lehető legmagasabb szakmai színvonalon tudják végezni a gyógyítást. Ezt támogatja az MDM Dental Academy szakmai képzési központunk, amely minden munkatársunk számára ingyenesen elérhető. Minden egyes speciális fogászati szakterületen igazából mentor programunk indul, legyen szó orális implantálásról, fogszabályzásról, vagy épp az én szakterületemről, az esztétikáról. Az első napjaimban már feltűnő volt az, hogy mindenki milyen kedves és segítőkész velem kapcsolatban, és akármilyen problémám volt, nyugodtan fordulhattam bárkihez. Én arra vagyok a legbüszkébb, hogy egy ilyen pontos, aranyos, kedves doktornő mellett dolgozhatok nap mint nap, és szeretem azt, hogy a betegekkel bánunk. A munkatársak, azok nagyon jó hangulatot teremtenek, szerencsére jó közösséget tudok teremteni együtt. Nálunk, hogyha valaki akár csak éhes vagy édességre vágyik, akkor egyből hárman ugranak, hogy adjanak vagy egy csokit, egy chipset, vagy bármit is, ami a fiókjukban lapul, és azt gondolom, hogy ezzel az életképpel majdnem, hogy mindent elmondtam a csapatunkról. A legjobb emlékem így hirtelen az szerintem az első implantátum behelyezésem a doktornővel, az nagyon megmaradt, meg a céges rendezvényeket is még nagyon szeretem, csapatépítőket. Hát én nagyon örülök, hogy lehetőséget kaptam, hogy egy ilyen nagy és sikeres cégnél elkezdjem a munkámat, pályafutásomat.